Sziasztok! A tegnapi nap folyamán elindult egy vadonatúj műsor a csatornámon, a Vlogolok veled, ahol első körben Rikárival találkozhattatok. Ha ezt az adást még nem láttátok, akkor mindenképpen nézzétek meg, ide a jobb sarokba ki fogom nektek linkelni. A mai nap folyamán viszont megint kirándulni fogunk, viszont nem egyedül, hiszen itt van velem Lili is. Sziasztok! Úgyhogy újra Lili szabakalandok következnek. Igen. És vidékre fogunk elmenni, hogy kihasználjuk a Vármegye bérletet, viszont kell majd kiegészítő jegy, hiszen... Lehet, hogy bűnözni fogunk egyet. Dehogy is, csak át fogunk lépni Heves megyébe, pont ott van a határ, és egy megálló miatt lehet, hogy kell kiegészítő jegy, ezt majd meg fogjuk érdeklődni. Az is érdekes, hogy járni fog-e az Agria, illetve a Mátra Interrégió, hiszen a BKK futár szerint a mai napon nincsen menetrendindulás, viszont a MÁV weboldalán a eredeti menetrendet írja, ugye mindig 30-kor, meg egészkor, félórás ütemben megyünk. Egyelőre nem árulom el hova, mert még Lili sem tudja, majd megtudjátok, odaérünk, tartsatok velünk! Megérkeztünk 60-ban. 60-ban? De igen, 60-ban. De nem 1960-ban, hanem csak 60-ban. Magába a városba. És mesélni fog majd a városról. Ez lett volna a meglepetés. Mert nem maga a város, hanem szeretnék majd neked mutatni valami érdekességet itt a városban. És képzeljétek el, hogy időben indultam vonat. Egy Ja. perc késéssel, de akkor De 3 is perc időben. késéssel megérkezett, de a MÁV-nál ugye az 5 perc késésen belül, az még időben pontosnak számít. Mindjárt mesélni fogok az utazásról, viszont előtte nézzétek meg, itt vannak a BZ kocsik mögött. Szóval itt láthatjátok velünk szembe a BZ-t, 340-es, ha jól látom. 117 340, igen, tehát 340-es BZ, illetve a pótkocsit, ami ugye már át van matricázva, megy Salgótarján irányába, és mögötte is van egy BZ, úgyhogy kettőt bepakoltok egymás mögé. Érdekes, a BZ-ket annyira közel engedik egymáshoz, más motorvonatot nem igazán, és hát ugye még sose szálltam le 60-ba, mindig csak átutazóba voltam, akár Miskolc, akár Eger felé, most viszont úgy gondoltam, hogy leszállunk itt, és jön közben egy V-hidas gép, egy AKMS mozdony, hozza itt a betonaljafát. Ez olyan, mint a Békás megyeri a Hunyháró, nem kb. Csak Hasonló, de ez itt rendezett. ja. Vagy fokkal. Na szóval azért nem volt könnyű dolgunk, mert én annyira utálom, hogy nem tudják ezt megcsinálni, hiszen régebben, amikor csak BKK bérletem volt, és mondjuk Pécselre mentem, akkor a keletinél elég volt úgy megvennem a jegyet, hogy beírtam, hogy keletitől Pécselig, és akkor ki lehetett választani egy olyat, hogy BKK bérlettel. A gép meg automatikusan kiszámolta, hogy Rákoscsabára mikor ér a vonat, és úgy nyomtatta már ki a jegyet, hogy Rákoscsabától Pécselig, ottól az érvényességtől, amikor az Rákoscsabára ér. Most már nem ilyen egyszerű a dolog, hiszen hogy Vármegye bérletem van, ilyen funkció nem volt a kedvezmények között, úgyhogy úgy kellett az egészet megoldani, hogy előre ki kellett számolni, hogy mikor ér oda a vonat, gyakorlatilag Turára, mert meg kellett nézni, hogy Tura az utolsó állomás itt a Vármegyénél, igen, és hát ahogy Turára ér, onnantól kellett megvenni a jegyet 60-ig. Gratulálok a MÁV-nak, hogy ilyen bonyolult az egész. Elég szép itt a állomásépület, nézd meg! Ezek a csillárok, ezek nagyon jó, pompásak. Olyan, mint hogy a Harry Potterben lennél. Valahol a Roxfordban, nem? Kb. Ez podgyász pénztár. Itt is be vannak már deszkázva, itt is már a elektronikus jegyértékesítés megy. Harry Potterben is van. Ugye, ezt mondom, olyan... Tűz.
Roxfortos, a tűzserlege fönt. Nagyon komoly ez az épület. Sose néztem itt még körbe. Eléggé jó. És közben láthatjátok a Credo buszt befordulni. Itt van egyébként az autóbuszállomás. Elég messze van a vasútállomástól, hiszen itt végig, ezért el kell sétálnatok egy jó 5 percet minimum. Hát intermodális csomópontot akartak itt kialakítani, de annyira nem sikerült jól. És ugye itt láthattok egy víztornyot is. És mi menjünk szépen befelé a városba, hiszen Lili még nem tudja, ott van előttünk, megsugom. Egy kastélyt szeretnék neki megmutatni, méghozzá a Grassalkovicséknak a kastélyát, amiről bővebben is fogok majd beszélni, amikor odaértünk. Először várjuk meg a meglepetés élményét. Úgy néz ki, hogy én akartam meglepni Lilit, de aztán ő lepett meg, hiszen neki sasszeme van, és észrevette, hogy itt áll egy 411-es gőzös. Bizony itt a park közepén láthatunk ilyen csodákat is, egy jó kis alakjelzővel, és elolvashatjuk a történetét. Trumannak hívják, Truman gőzmozdony. Amerikában gyártották, 150-es típusjellel, most sem úgy mérnök önegyeteműték. Na, köszönjük az információt. Hát tényleg elég szép kis gőzmozdony. Elére kell tenni egy DeLoreant, aztán elutazhatunk a jövőbe is. Talán. Te meg ott a oldalán fogsz majd lenni, és mondod, hogy Emmet, Doki, szeretem magát, maradjon velem. Hogy van valahogy így van a Visszajövőbe 3-ban, nem? Végmászik szoknyában a nő. De ugye nem csak ez a Truman gőzös van itt, hanem van itt egy 520-as is. Az viszont már nem alakjelzővel, hanem rendes vasúti fényjelzővel, ami vöröset mutat. Közel is megyünk itt a Deszkás parkon keresztül. Elég komoly játszóterek vannak itt a gyerekeknek. Nem megyünk vissza gyereknek? Ne kelljen dolgozni, csak így játszunk egyet. Hát ja, legózunk egyet. Megveszed majd ezt a nagy Lego kastélyt. Ha én egy gyerek vagyok, akkor nem tudok neked Legót venni. Szülőktől kell kérni. Ja. Na itt van. MÁV Start vasúti személyszállító ZRT tulajdona. És itt ki van rakva egy vörös tárcsa a végén, vagy zárótár, vagy hogy mondják ezt? Milyen, mindegy. Nem érdekel. Majd megírják itt a nagyokosok. És így néz ki oldalról. Nem is ezért jöttem, hogy itt szakmaiskodjak, hanem hogy megnézzem közelebbről. A jó nagy darabgép, az biztos. Nagyobb, mint egy KISZ. És itt van a vasúti fényjelző mellette. Bombardó gőzös után megyünk tovább a város felé, és nézzétek meg, itt van a Megyeri híd mini változata gyalogos hídként, mint hogyha azt másolták volna le, nem? Ilyen A alakú, és 2 is van belőle. Hát majd megnézzük majd visszafelé, mikor megjövök. És rengeteg gyalogás után ide is értünk a meglepetésedhez. A kastélyhez. Bizony, egy kastély. Nézd! Itt van velünk szemben a Grassalkovics kastély. Na, mit tudsz erről a kastélyról? Te úgyis jártas vagy ebben, kíváncsi vagyok. Csak minden nem, de azon kívül... Azon kívül hogy néz ki? Szerinted? Nagyon szép. Főleg ezzel a előkerttel itt. Akkor én mesélnék róla egy pár szót, hogy végül is hogy alakult ki, és hogy kinek a tulajdonában van, nagyon szép erkélye van. Szerintem ide leülök, és akkor elmesélek. És akkor beszéljünk egy picikét a kastélynak a történetéről. És 1754 és 1757 között építette a Grassalkovics család, Grassalkovics Antal. Egészen pontosan itt a középső emeletes részét Orassek Ignác csinálta 1754-ben, majd 1763-ban bővítették az épületet, ez pedig már Jung József csinálta itt a 2 szélső földszintes részt, az Agyva partjából emelkedett ki, és gyakorlatilag a homlokzat nem máshova, mint a főtérre néz. Egyébként a Grassalkovics család nem igazán használta rezidenciájaként ezt a
kastélyt, hiszen Gödöllőn székeltek, akármennyire is ez egy uradalmi székhely volt, úgyhogy későbbiek folyamán Grassalkovich családtól elkerült, és gyakorlatilag megvásárolta Sina György és fia Simon, majd aztán a kiegyezéskor 1867-ben pedig átkerült gyakorlatilag a Deutsch 60-i családhoz, és 1910-ben kezdték el felújítani az épületet, akkor neobarokk stílusban, és meg fogjuk nézni a vadászati kiállítást is, hiszen a vadászati kiállítás és múzeum üzemel benne a mai nap. Közben elraktam a gimbalt, hogy ne legyen probléma, bár ugye a kiírás szerint az épületben nem szabad videófelvételt készíteni, és most nem az épületben vagyunk, hanem gyakorlatilag annak a kertjébe. Itt láthatjátok a díszszökőkutat, és egy eléggé szép nagy birtok, amit rendelkezésre áll. Itt van Lili is. Hogy tetszik ez a... Milyen régi szobrok vannak? Hát bizony, ez nagyon régi korból van. Egyébként itt egy középkori vár volt, és annak a helyére épült ez a Grassalkovich kastély. Itt vannak hátul, de ezek restaurálásra fogják őket elszállítani, legalábbis ilyen raklapokon vannak elhelyezve. Hát de jó, de hát azért el kéne valahova rakni ezeket, hát már mikor valaki felkapja, viszi aztán. Drágám, kamerával őrzött terület. Ja. Figyelnek minket is, hogy itt vagyunk. Lehet, hogy kamerával. De eddig még nem szólt senki. Kijöttünk a kastélyból, megnéztük ezt a kiállítást. Neked hogy tetszett maga az épület, vagy a nagyon szép kiállítás? volt belülről az épület. Nekem egy hely tetszett, azt szerintem ott bálterem volt régen. Hát igen, ott készítettünk is egy fotót rólad. Ugye, ahogy elmondtuk az elején is, fotózni nem szabadott, vagyis videózni nem szabadott. Fotózni lehetett vaku nélkül, úgyhogy így gyakorlatilag a fényképeket láthatjátok. Vadászati kiállítás volt, ami annyit jelent, hogy ki voltak rakva kitömött állatok, volt ugye a vadászatnak meg a halászatnak egy története, megnézhettétek Magyarországnak az erdőségeit, tavainak, az információkat nemzeti parkjairól, régebben hogyan vadásztak, halásztak az emberek, és napjainkban hogy csinálják. Valamint megnézhettünk egy báltermet, meg volt itt Fekete Istvánnak is egy terme. Úgyhogy összességében ennyi, még nagyjából körbenézünk itt 60-ban. Eszünk valamit, mert én már nagyon éhes vagyok, aztán lassan megyünk vissza Budapestre. Mivel ebédidő van, beültünk egy kicsit kajálni. Kicsim pizzát rendelt. És én óriási bécsimet nézzétek meg. Azért ezt megeszem egyedül, az kés csoda lesz. Na és most, hogy jól bekajáltunk a pizzériában, itt vagyunk újra a Kossuth téren. Itt van mögöttem a kastély, amiben bent voltunk. És itt van mögöttem egy gyönyörű városház, amit megnézzünk közelből. Na, látod szívem, milyen gyönyörű városháza van itt? Oda nézz. Talán az egyik legszebb, amit valaha láttam. Nagyon szép díszes. Ez is neobarokk stílus? Nem vágom az ilyen művészeti korokat. De gyönyörű. És van itt ilyen szökőkút is. Szegény kutya megszomjazott. Hát igen, nekik is kell azért a folyadék utánpótlás, bár már elbújt a nap. De megépült 1907-ben és 2014-ben újították meg. Láthatjátok, Krisztus előtt 60-ig. Mi ez? Kultúra, Zsigmond király 1525-ös országgyűlés és az 1849-es 60. csatának a emlékét őrzi az épület. Egyszerűen gyönyörű. Nekem tetszik. Tényleg gyönyörű. Ott van ugye a városnak a zászlaja is. Ott van a Magyarország zászló. Úgyhogy gyönyörű. Meg ez a tér is itt előtte, ahol ingyenes wifi van elméletileg. Illetve ott van a 60. tanügyek. Valamint a járásbíróság is valahol ott volt. Egy szép templommal. Igen, gyönyörű az egész környék. Tényleg, nekem egy pozitív csalódás 60. Én
Egy kicsikét lepukkantabb városra számítottam, és eljöttem, és gyönyörű. Nagyon, ez gyönyörű. Jó, csak valószínűleg azért, mert én mindig a vasútból szemléltem ezt a várost. A vasútból meg nem lehet meglátni ezeket a szépségeket, azért le kell szállni, hogy körbenézzen az ember, és rácsodálkozzon, hogy vannak ilyen városok is. Kultúrált volt a vasút is, jó régiás, de akkor is kultúrált volt, akkor a város is nagyon szép, rendezett. Gyönyörű, és tényleg Ezekkel a szép virágokkal. el kell mondjam nektek, tisztaság van itt az egész városban. Tisztaság, nincs egy jó, nem azt mondom, hogy még nem láttuk, ahol nincs szemét, de azért itt nincs szemét. És lehet, hogy rossz helyen sétálgatunk, mert bicikliút, úgyhogy biciklivel, robogóval mindennel elmennek itt. Valamerre erre van a vadaspark, van egy ilyen 60-i vadaspark is, de nem ezért jött, hanem azért jöttünk ide, hogy megnézzük a mini Megyeri hidat. Hát nem tudom, jó, nem Megyeri híd, de nekem az jut eszembe erről. Mini változat. De milyen hülyén néz már ki, figyeled? Átjön itt a híd, ott le kell menni, aztán megint föl, vagy közte van, ja nem kell lemenni, csak közte van egy ilyen. Hát igen, a közte, de azon kívül van, hogy ez a Megyeri híd. Hát, úgy néz ki, csak gyalogos hídként, vagy biciklis hídként. Hát elképesztő. Tényleg. Na, itt azért átmegyünk, bár itt kint van az egy biciklis út, úgyhogy most nem látok nagyon sok biciklist. A bicikli út vége, de onnantól csak túloldalról. Na, így néz ki. Elképesztő. Na hát, mint kiderült, ez egy lombkorona sétány, összekötve a híddal. A gyerekek, azért ez is vicc. Ez milyen lombkoronai sétány? Ne vicceltek már, 2-3 méter magasan van. Azért itt a jó nagy fákat nem lehet látni, csak az ilyen kis bokroknak a tetejét. Azért látszik, hogy szerették ezeket a lombkorona sétányokat megépíteni. De ennek a Zagyva hídnak sincs semmi értelme, tök egyenesen végig lehetett volna vinni. Nem, csináltak bele még egy kanyart, hogy még egy kicsit drágább legyen. Én már nem mondok erre semmit. Nem lombkorona sétány, hát. De az elméletileg az. Azoknak a pici fáknak a tetejét láthatod. De még azoknak sem, mert még az is felfele tornyosul. Hát már visszafele tartunk a vasút felé, és megyünk, mert eléggé borús időnk lett, és azon gondolkoztam, hogy miért hívják vajon a város 60-nak. Gyerekkoromban mindig azt mondták, hogy azért, mert 60 kilométerre van Budapesttől, de ez nem igaz, mert nincsen meg a 60 kilométer, azt hiszem 56 kilométer körül van, nagyjából. És hát gondolkodtam most, hogy voltunk a kastélyban, hogy valószínűleg a 60-i családról kapta, de nem, hanem gyakorlatilag már az újkőkorban is lakott volt, közben pedig itt van Gáspár Andrásnak a 60-i csata vezénylő parancsnokának a melszobra, és hát utána olvastam ennek a történetnek, nem a 60-i családról, és nem is arról kapta, hogy 60 kilométerre van, hanem a besenyők török időkből kapta ezt a nevet, és azt hiszem besenyő török szóból jön, azt jelenti, hogy töredék nép, hiszen rengeteg besenyőt telepítettek itt le ezen a környéken, úgyhogy jó volt okosodni egy picikét, és köszönöm szépen az internetes segítséget neked, hogy azért neked is köszönetet mondjunk, és visszaértünk a vasútállomásra, úgyhogy innen elbúcsúzunk. Ezek voltak a 60-i kalandok, remélem tetszett nektek így ez a videó. Ha igen, akkor mindenképpen fejezzétek ki egy lájkkal, nem lehet mindig csak a közlekedésről beszélni. Szívem, te hogy érezted ezt? Hogy élvezted ezt a mai napot? Nagyon jól éreztem magamat, egyszerűen. Csak a kastély miatt, vagy a város is tetszett valamennyire? Kettő, de inkább nekem a kastély az jobban tetszett. Bizony. Lájkoljátok a videót, hogyha tetszett, iratkozzatok fel a csatornára, ezt ne felejtsétek el semmiféleképpen, és innen búcsúzunk a gyönyörű bézével a háttérből, pont ellenfény van, nem a legjobb, de látjátok, hogy ott van. Köszönjük a figyelmet, Sziasztok! Legyetek jók, sziasztok!